világkép, 5 kérdezési stílus, 5 személyiség, 5 ismerős. Az 5-ös mai beszélgetőtársa Havas Henrik. Folytatjuk. Én bevallom őszintén, hogy nekem a könyveknél legalább 50%-os arányban az is számít, hogy milyen megfogni és milyen szép. Amikor én ezt a könyvet az Alexandra könyváruházban megláttam, egyből kiszúrtam, hogy a borítón egy Schiller rajz van, mert hát az 100 kilométerről felismeri el az ember Schillét. Azt hiszem anya és lánya, ugye? Itt van a szerző Lovas Nagy Anna. Hát baromi jól néz ki az a könyv, és van jó megfogni, és aztán utána persze én már az előzetesben elmondtam, hogy tényleg igaza volt Bódis Krisztának, nehéz letenni ezt a könyvet, mert olvastatja magát, és miután az interneten utána néztem magának, és kiderült, hogy azért nem úgy volt, hogy leült és dírdul megírta ezt a könyvet, hanem ehhez bíztatás és segítség kellett. Szóval ez egy megírt könyv. És ahhoz képest, hogy első könyves szerzőről van szó, marha jó. Azért én írtam előtte is, csak még nem publikáltam, legalábbis könyvformában nem. Egyébként a könyvborítót és egyáltalán az egész könyvterv az Faragó Ági munkáját dicséri, ezt hogy mondjuk el, hogy egy igazi könyvművész, és nagyon, nagyon örültem, hogy ilyen szép lett a kötet. Na, hát azt mondja Bódis Kriszta, hogy ez egy katartikus mű, azt nem tudom, hogy úgy hiányzott nekem, mint egy falat kenyér, nem egészen, vagy az éltető levegő, az se jó nekem, az éltető levegő se, meg a falat kenyér se, mert ez engem melbevágott. Azért vágott melbe, mert leszbikus nőket jár körbe, az életüket, a kapcsolatrendszerüket. Nekem ez egy teljesen idegen világ, és szörnyű világ. Nekem ebben a könyvben gyakorlatilag semmi nem tetszett abban az értelemben, hogy az én kvázi világszemléletemnek. Itt leszbikus nők összejönnek, férfiakat szülnek nekik gyereket, ezek a gyerekek boldogtalanok, a férfiak boldogtalanok, ezek a nők boldogtalanok, ezek űzik, hajtják, nem tudom mit egyébként, a szerelmet vagy a vágyaik által kell, tehát ösztönöknek engedelmeskednek. Ez egy olyan világ, ami furcsa. Na, hogy ezek a gyerekek boldogtalanok? Hát itt mindenki boldogtalan. Ezt nem állítanám. Tehát én meg állítanám. Én egészen biztos vagyok benne, hogy nem. Ez egy traumakönyv, tehát nyilván abból a ugye szempontból... itt van egy háló, ugye, amiben különböző emberek le lehetne rajzolni egy rajzlapon, hogy ki hogy kapcsolódik kihez. Mondja már meg, hogy ki boldogít. A főhős, azt sem tudom ki a főhős, a Vera a főhős, vagy a névtelen narrátor a főhős. A névtelen narrátor a főhős. Így van. Mondja meg nekem, hogy egyébként, hogyha nem leszbikus kontextusban vizsgáljuk a dolgot, akkor az emberiségből ki boldog? Hát igen, ebben van valami. Tehát, hogy ezt nem lehet a leszbikusság rovására írni, a boldogtalanságot. De itt mindenki nyomorultul éli meg az életét. Mindenki boldogtalan, mindenki árulásra gyanakszik, és mindenki elárul mindenki. Szóval, már ne haragudjon. Az egész nem szól másról, mint az árulásról. Nekem ez az eszenciája. Nincs igaza? Az a különös... Mindenki elárul mindenkit. Mindenki csal mindenkit. Vel? Ilyen az emberiség. Nem. De igen? De. Nem csak a maguk világa, a leszbikusok világa? Nem, egyáltalán nem csak a mi világunk hát ilyen. Én nem ide tartozik, de most nagyon benne vagyok az új riport könyvben. Bocsánat, mindenki hazudik mindenkinek, mindenki szereti jobb színben feltüntetni magát, mint ami... nincs különbség. Tehát ez a könyv inkább arról szól, hogy mennyire nincs különbség mondjuk szexuális orientáció alapján az emberek között. Na. De akkor mondja. Na. Éppen ugye én a férfiakról írok már, mint a melegekről. És hát nekem pontosan az a furcsa, hogy én úgy gondolom, hogy egy átlag hetero az jó ideggel van új kapcsolat és szexus nélkül. A melegeknél és maguknál, leszbikusoknál pedig hajtják az aktust, de megállás nélkül. Egy átlag hetero párról beszélünk, a férfi nincs olyan hosszú ideig el szexuális aktus nélkül, mint a hetero pár női tagja, és ez szerintem a meleg férfiakra ugyanúgy érvényes, mint a hetero férfiakra, és a leszbikus nőkre ugyanúgy érvényes, mint a hetero nőkre. Értette, amit mondtam? Értem, csak én nem ezt nem hisz benne? Nem hiszek benne egyáltalán. Akkor miért van az a sok hetero férfi, aki megcsalja a feleségét? Én azt állítottam... Statisztikailag magasabb arányban, mint a nők. Én csak annyit állítottam, hogy az én tapasztalatom
rendelkezésre. A hetero férfiak ennél sokkal kényelmesebbek, sokkal tovább el vannak szexuális kalandok nélkül, én csak ennyit mondtam. Jó, akkor kiegészítem, hogy egy hetero férfi, hogyha, bár nem vagyok olyan jártas a meleg fiúk világában, mint a leszbikusok világában, de az biztos, hogyha egy meleg fiú megpróbál kikezdeni egy nem meleg pasival, akkor ott nagyon porul járhat. Megverik, lealázzák, kellemetlen helyzetbe hozzák. Ezért sajnálom is őket, de mondjuk a maga könyve nem erről szól. Így van. Ugye itt a narrátor lánya szúrja magát, kábítószeres, és a férj pedig rákban, csúnya körülmények közt hal meg valahol Szegeden. Nyilván, hogy ezek a figurák, ezek ahogy maga mondta itt, mielőtt bekapcsolták volna a mikrofont, ezeken sublimált, tehát átszűrt, többszörösen átszűrt emberek, akiknek valahol van egy megfelelője a való világban. Részben valamilyen módon hozzájárultak a karakter kialakításához. De akkor feltételezem, hogy azért azok a rendkívül kényes részek, ahol a kvázi popstar Vera? Popstar, Valamilyen. Igen, kutatni kezdi segítséggel, hogy ő honnan is jött, mert őt örökbe adták, és amikor szembesül azzal a ténnyel, hogy ő roma, akkor ez nagyon rosszul érinti. Aztán említettem már a narrátornak a kábítószeres gyerekét, aztán emlegethetem a többi gyereket, akiknek ugyancsak leszbikus az anyja, és az apjuk felszívódott, nem is volt, és egyáltalán. Ez csupa-csupa tragikus figura. Hogyan gyűjtötte ezeket így össze, és mikor gondolt arra, hogy ezekből a valós figurákból kellene csinálni egy elvontat, és abból könyv szülessen, és miért fontos ez? Még egy mondat erejéig, azt gondolom, hogy amióta a drog és mondjuk a füvezés és más egyéb, vagy a parti drogok ennyire elterjedtek, addig nagyon sok szülő átélte, hogy a gyereke valamilyen módon kipróbálta. Ez megint nem leszbikus specifikus, vagy nem meleg specifikus. Nekem volt egy olyan szakasz az életemben, és könnyen tudok beszélgetni más nőkkel, amikor nagyon-nagyon sok történet szűrődött be, és nagyon sokan meséltek mindenféléről, és ezekből a történetekből rakódott össze, természetesen úgy, hogy nem egy az egyben, hanem valamilyen szűrőket és kiegészítéseket használva. Tehát volt olyan történet, aminek egy része tök érdekes volt, de utána átírtam, és egy más irányt vett a történet, mint ahogyan az a valóságban megtörtént. Ez a fikció része. Egyébként úgy gondolom, hogy leszbikusnak lenni valamivel egyszerűbb, mint melegnek lenni. Igen. Annyiban igaz, hogy mondjuk a heteroszexuális társadalom és mondjuk a meghatározó férfi társadalom számára a leszbikusság az inkább a szórakoztatásra, inkább valamiféle, tehát hogy a férfiak szórakoztatását szolgálná ki a leszbikus életforma, és ettől nagyon nehezen tudnak elszakadni a hetero férfiak, hogy ez nem így van, hanem mondjuk ez egy tőlük független történet. Már a hetero férfiakat emlegett, a hetero férfi számára rendkívül visszataszító és elutasítandó vizuálisan és egyébként is a meleg férfiak szerelme. Ez lesz meg jóval belátóbbak a nők szerelmével kapcsolatban, és az a vicc, hogy én magát soha nem láttam, az interneten képét sem láttam, de amikor bejött, úgy nem bólintottam, csak úgy fejben bólintottam, hogy bakancs, laza kis piros sávacska, laza buttyos katya, és hozzá fekete póló, és hozzá egy jópofa izgi ing, és akkor most leírom, hogy kedves Henrik miben van, mert hogy ez igazából... Leírom a kedves hallgatóknak, hogy egy hetero férfi egy farmer nadrágban, egy fekete, nem nevezem meg, jó márkájú fölsőben van, és ugyancsak jó márkájú futócipőben, fején fülessel. Gondolom, hogy a szemüvege is azért rendben van. Abszolút megkérdeztem. Lát. De nem, ez a bakancs... Jó, hagyjuk a francban, nem érdekel. Tényleg hagyjuk. Illetve hát annyiban nem, hogy én ezt a könyvet tényleg mindenkinek nagyon szívesen ajánlom. Nem véletlenül, de
a könyváruház forgalmazza, Norán a Norán könyvesház könyvesház adta adta ki, és hát piszok jó könyv és borzasztó izgalmas, és ha meglátják Síle anya és lánya című rajzát, mert ez egy rajzigázral, akkor azt tudják, hogy a Lóvas Nagy Anna könyvén látják, és Ver az élet, itt egy Ver az élet című könyv. Vegyék meg, olvassák, élvezni fogják. Köszönöm. Itt a vége. Köszönöm szépen. Ja.